Itt van a nyár, a jó idő és a játszószerdák. A József Attila lakótelepi nagyjátszótéren citera, koboz és tambura várta a családokat. Az első játszószerdán a Pengetős trió zenéjére táncolhattak kicsik és nagyok. A koncert után lehetett kérdezni, ki lehetett próbálni a hangszereket, együtt énekelhettek, és természetesen táncolhattak is. Június, július és augusztusban is várják a családokat a nagyjátszótérre, a játszószerdákra.